Törökországban harcoló első világháborús magyar katonák emléke előtt tisztelgett a Ferihegyről Isztambulba érkező centenáriumi hagyományőrző honvéd gyalogdandár delegációja. A hagyományőrzők bejárták a Gallipoli félszigetet, ahol az Oszmán Birodalmat megsegítő osztrák-magyar monarchia tüzérütegekkel vett részt a Dardanellákon zajló csatában 1915. február 19-e és 1916. január 9-e között. A magyar hagyományőrzők török civil szervezetek meghívására érkeztek az országba. A delegáció a Márvány-tengert körbeutazva számos találkozón vett részt, ahol a török partnerszervezetekkel történő szorosabb együttműködés lehetőségeiről egyeztettek. Látogatásuk során Rodostóban és Izmirben megemlékeztek a kuruc szabadságharc magyar hőseiről, Tököli Imréről és II. Rákóczi Ferencről, akik számüzetésük alatt éltek az Oszmán Birodalomban. Isztambulban fejet hajtottak Széchenyi Ödön pasa sírjánál. A legnagyobb magyar Széchenyi István fiának sokat köszönhet a város, hiszen a Magyarországról Törökországba szakadt Széchenyi Ödön hozta létre Isztambul tűzoltóságát, amelynek 40 éven át volt a vezetője. Thank you.